Hello mindenkinek! Ha hétfő, akkor City Skylines 2, és azt hiszem, hogy elérkeztünk a sokak által legjobban várt csomag a kelet-európai épületek bemutatásához. Igaz, hogy mielőtt ezek az épületek 2025. január 27-én megjelentek, sok találgatás volt róluk. Többek között még az is felmerült, hogy magyar épületek is szerepet fognak kapni ebben a csomagban. Végül nem így lett, de mivel mégiscsak ez a csomag áll legközelebb a mi kultúránkhoz, ezért ma én is magyar térképet választottam. Az elérhető hazai térképek közül pedig ma a Dunakanyar térképén fogok építkezni, természetesen teljesen magyar utcanevekkel. Tartsatok velem, és lássuk, hogyan is sikerült újra gondolni a Szentendrei szigetet. Kezdjük akkor az építkezést. A korábbiaktól eltérően most az Unlock All módot választottam ahhoz, hogy föl tudjuk építeni ezt a várost. Easy fokozaton ez azt fogja jelenteni, hogy 33.500.000 pénzzel indulunk, ami nem kevés, viszont mint ahogyan King's Cross városában már a korábbiakban láthattátok, az Unlock All mód az azt is fogja jelenteni, hogy nem fogunk kapni a szintlépésekért egyáltalán pénzt, hiszen nincsen szintlépés, tehát a szintlépés fogalma Unlock All módban nem létezik gyakorlatilag, tehát ezt kell beosztanunk, azért ez elég lesz egy időre, de nyilván figyelni kell majd arra, hogy a város, amelyet folyamköznek neveztem el, ki tudja gazdálkodni megfelelően a fenntartásához szükséges összeget. A másik dolog, hogy itt nem tudunk szélerőművet építeni, még a hegyek között sem, ami nagyon érdekes, mindjárt meg fogom mutatni, hogy a Szentendrei szigetet úgy gondolták újra gondolni, akik ezt a térképet készítették, hogy hófötte hegycsúcsok vannak, tehát gyakorlatilag magasabb hegyek vannak itt, kétszer akkora hegyek, mint a Mátrában. Nem tudom, hogy magyar volt a készítő, vagy sem. Minden esetre ez egy elég érdekes jellemzője ennek a térképnek, de nincsen ezzel baj, hiszen gyakorlatilag maga a Szentendrei sziget is egészen másképpen néz ki. Egy inkább ilyen üdülő övezetes részről van szó, mint ahogyan én most ezt újra fogom majd gondolni. Itt most már mutatom, hogy a gyáripart azt ide kell telepíteni. Ebből a szempontból nagyon tetszik ez a térkép, mert hogy könnyebb lesz berendezni az egészet. Jöhetnek az első főutak. Az a tervem, hogy mindent magyar elnevezéssel fogok illetni, tehát az utcákat át fogom majd nevezni magyar utcanevekre, hogy minél hitelesebb legyen a dolog. Igen, oda majd lehet egy üdülő övezetet építeni a köré, a tó köré. Nem tudom, azt talán a Lupató? Nem vagyok benne biztos, mert annyira nem ismerem a Szentendrei szigetet, de ide mindenképpen majd lehet valami ilyesmit építeni, főként, hogy a kelet-európai csomagban is vannak kertes házak, tehát low density rezidentálok. Ide jön majd a transformátor állomás, mivel nem tudok szélerőművet építeni, arra gondoltam, hogy akkor ide lerakunk egy transformátor állomást, és egyelőre így fogjuk megoldani a lakosságnak az áram ellátását. Amúgy egyébként az Unlock All módnak köszönhetően minden épület a rendelkezésünkre áll, még az is, aminek nem teljesült az előfeltétele, ebből majd a későbbiekben lesznek galibák, de azt majd akkor fogom megmutatni. Szóval így most meg tudnánk azt oldani, hogy akár már erőművet építek, de majd ezt a későbbiekben fogom tető alá hozni. Most még bőven elég, hogyha azzal foglalkozunk, hogy minden utcának magyar nevet adjunk, illetve átnevezzük.
Azt nem mondom, hogy egységes lenne az utcáknak a megnevezése, tehát csak úgy random jöttek a nevek, hogy mit, hogyan lehetne elnevezni. Próbáltam a magyarokhoz, a magyar kultúrához kapcsolódóan, illetve a magyar településekhez kapcsolódóan elnevezni ezeket az utcákat, de sok esetben azért eléggé gondolkodni kellett rajta, hogy mi is legyen az utcának a neve. Próbáltam azt is, hogy az eredeti angol megnevezésnek megtartom a kezdőbetűjét, és akkor úgy nevezem át. Amúgy a magyar településeket illetően általában ilyen tematikus elnevezések vannak, tehát a Lauder nyomdából, meg az Ungvár, az nem teljesen illik össze. Az egyik ugye egy helyszín, a másik egy város neve, de nyilván a későbbiekben majd lehet finomítani. Ez igazából csak egy ötlet, hogy így elnevezgettem az utcákat, hogy ezt ti is meg tudjátok csinálni, tehát van arra lehetőség, hogy akár minden utcát is elnevezzen az ember. Igaz, hogy macerás, de abból a szempontból érheti meg, hogy amíg átnevezed az utcákat, addig egy kicsit újra tudod gondolni a város szerkezetet, és lehet, hogy eszedbe jut valami jobb ötlet közben, tehát egy kis változatosságot tud adni a játéknak. Akik pedig más nyelvekben járatosak, például francia, spanyol, és így tovább, azok pedig elnevezhetik máshogy is az utcákat, egyébként még akár arra is jó, hogy az ember egy kicsikét gyakorolja a nyelvet. És akkor még az utca elnevezéssel kapcsolatosan, hogyha valaki ezt szeretné, akkor adnék még egy tippet, amíg én is elkezdtem itt elnevezni Edelényre, Kisújszállásra, 60-ra és így tovább az utcákat, szóval működhet az, hogy teljesen tematikusan választod ezeket az utcaneveket, vagy akár ez a kerület neveknél is. Például a City Skylines 1-ben nekem volt olyan városom, ahol minden egyes kerületet komoly zenei szerzőkről neveztem el, így többek között volt Place, Mozart Square, Mussorgskyville és így tovább. Tehát van egy ilyen lehetőség is, illetve, hogyha láttátok a New Candace tartalmat, ezt itt be is linkeltem, ahol City Skylines 1-es várost építkezek, illetve megmutatom, hogy hogyan született a városnak a 6-os metróvonala, akkor ott pedig minden egyes kerületet közgazdászokról neveztem el. Tehát akár utcát, akár kerületet akarsz elnevezni, kiírsz magadnak mondjuk egy csomó közgazdászt, mondjuk, hogyha példánál maradunk, és akkor így nevezed el őket, akkor ott van kéznél egy papíron, nem kell azzal bajlódni, hogy éppen hogyan is nevezd el az adott kerületet vagy utcát, illetve most már a mesterséges intelligencia is remekül tud ebben segíteni. Na de vissza a városépítéshez, rögtön az elején ugye meg kell oldani a vízellátást, úgyhogy építettem egy kelet-európai víztornyot, ez egy klasszikus vörös téglás épület. Amúgy is az a jellemző, hogy a lengyel, orosz, ukrán, tehát a keleti szláv épületek jutottak nagyobb szerephez ebben a csomagban, pedig előzetesen ugye arról volt szó, hogy akár a parlament is benne lehet ebben a kelet-európai csomagban, hogy nem így lett, az talán kár, de valószínűleg, hogy a lengyel hatás az nagyon erős volt ebben a region packben. Mehet tovább az építkezés, most itt a gyárnegyedet fogom kialakítani. Nekem ez a rész, ez azért tetszik, mert hogy ez nem egy szabályos téglalap, amit itt be kell építeni. Nagyon sok területet, 432-t lehetne kioldani, hiszen az Unlock All mód az azzal is jár, hogy az összes területet is megkaphatod, természetesen pénzért és fenntartási költségek ellenében, de ezt is be lehet állítani, hogy ne kerüljön neked ez semmibe. Azért annyit elmondanék, hogy
tekintettel arra, hogy a játék még messze nem optimalizált, és tudjuk, hogy milyen gépigénnyel rendelkezik már alapból, a területek kioldásával, még hogyha ingyen vannak, már csak azért is érdemes vigyázni, mert ez a City Skylines 2-es térkép, ez 7-szer nagyobb, mint ami a City Skylines 1-ben elérhető volt. Ugye itt jóval több ilyen kocka, négyzet létezik, viszont ezek kisebbek, de összességében a rendelkezésre álló térkép modok nélkül, és ha összevetjük a City Skylines 1-jel, akkor a City Skylines 2-nek a térképe az 7-szer nagyobb nagyjából. Na most a City Skylines 1-ben, hogyha valami nagyon jól elfut, akkor a CS2-ben ez már nem így lesz, az egészen biztos, hogyha egy 7-szer nagyobb térképet fogsz kioldani. Tehát erre mindenképpen érdemes figyelni, hogy lehetőleg még akkor is, hogyha mondjuk ez nem jár fenntartási költséggel, itt jelen esetben azért ez jár, de hogyha azt a modot pipáltad be, hogy ez ne járjon fenntartási költséggel, akkor is érdemes azt megcsinálni, hogy nem az összeset oldod ki, mert hogy akkor be fog lassulni a játék. Most megépítjük a gyárnegyednek az úthálózatát. Az, hogyha túl közel építed, még lehet, hogy ez is túl közel van, az autópálya csomóponthoz a másik kereszteződést, az nem csak, hogy nem néz ki realisztikusan, de könnyen okozhat forgalmi dugókat is, majd lehet, hogy még ezt is át kell építeni, ami a megoldás lehet, hogyha ezt egy körforgalommal levéded. Most viszont itt én annak örültem, hogy végre nem a hagyományos téglalap alapot kell beépíteni, hanem lehet egy kicsit kreatívabb részt létrehozni. A gyárnegyednél amúgy is az a probléma, hogy könnyen lehet a kinézete monoton, mert hogy nem túlságosan sok gyárépület van a játékban. Ez annó már a City Skylines 1-ben is probléma volt, nem véletlen, hogy az Industrial Evolution Content Creator Packet, amely 2023-ban a City Skylines egy eredeti leköszönése előtti egyik utolsó Content Creator Pack volt, ezt tető alá hozták. Kezdjük akkor most már a tényleges építkezést. Ha valamire nem lehet panaszunk, akkor azok a rezidentálok, hiszen a kelet-európai csomag 5 féle rezidentált tartalmaz, sorrendben kertesházakat, az alap medium rezidentálokat, szolgáltatóházakat, az alacsony jövedelműeknek bérházakat, valamint a hagyományos panelházakat. Lényegében ez elengedhetetlen, hogyha a kelet-európai stílusról beszélünk, ezek a jó kis masszív panelházak. Éppen ezért, amikor én először ezzel a csomaggal játszottam, akkor olyan érzésem volt, mint hogyha a Workers and Resources Soviet Republic-kal játszanék, mert nagyon hasonlóak az épületek, talán kicsit igényesebben kidolgozva, illetve színpompásak, mint a Soviet Transport Tycoonnak nevezett játékban. Az biztos, hogy a színvilágra nem lehet panaszunk, hiszen kifejezetten színes házakat választottak, és ami nagyon jó, hogy vannak kelet-európai üzletek is. Ezeket az előző alkalommal a japán csomagnál már mutattam, most is fogunk ilyet építeni
azzal a megjegyzéssel, hogy a kelet-európai üzletek, illetve általában a kelet-európai épületek alapvetően nem nagyok. Persze van egy-két 4x3-as, meg 5x3-as, de általánosságban, hogyha megnézzük az egész repertoárt, akkor inkább ez a 2x2-es, maximum 4x4-es épületek azok, amelyek jellemzőek erre a csomagra. Ez tulajdonképpen ellentétje annak, mint amit a brit csomagnál tapasztaltunk, ott kifejezetten a nagy épületek voltak túlsúlyban, itt pedig ezek a kisebb, közepes, alapterületű épületek jutnak majd nagyobb szerephez. Jöhetnek a light commercialok, szépen vegyesen mindenfajta formát kipróbálunk, aztán meglátjuk, hogy majd hogyan épül be. Nagyon látszik ez a kertes, színpompás vonal az épületeknél, pontosan ezért egyáltalán nem baj az, hogyha különösen a low density rezidentálokat így egymás mellé építed, vagy akár, hogy így, mint ahogyan én csináltam, ilyen tömbben rakod le őket. Azt szoktam mondani, hogy ráborítom a festékes vödröt, a belsejébe lehet ilyen kis pici kerteket rakni. Nem kell ezt se túlzásba vinni, csak éppen, hogy ahogyan jól esik, ott nem épült be, akkor azt ott be lehet építeni. Már látszanak az első kelet-európai kereskedelmi egységek, szerintem nagyon jól néznek ki, színpompásak, de alapvetően a vöröses színvilágot fogják vinni. Folytassuk akkor az iskola építésével. A kelet-európai csomag ebben is nagyot alakított, hogy nagyon sokfajta iskola típus elérhető, kettőféle általános iskola, egy középiskola, egy főiskola, illetve egy egyetem. Én rögtön az elején a nagyobbat építeném meg, ugyanis a kicsi iskola az összesen 150 fő befogadására alkalmas, hát az körülbelül annyi, mint halottnak a csók, tehát a legkisebb iskola is azt hiszem, hogy 300-400 fő befogadására alkalmas, már az alapcsomagból. Ezzel mondjuk lehet, hogy egy kicsit túlságosan nagy lesz az a kabát, mert ez a típusú szovjet kinézetű iskola, ez 1500 főt tud befogadni, ami nem kevés, viszont majd csökkenteni lehet a fenntartási költségét, hogy ezzel is spóroljunk egy kicsit. Illetve, ha már a fenntartási költségeknél tartunk, akkor oldjuk meg most már a városunknak az áramellátását. Mindenképpen arra gondoltam, hogy messzebbre kell építkezni a várostól, még akkor is, hogyha most a legkörnyezetbarátabb erőművet fogom lerakni, amely pedig a naperőmű lesz. Ez brutál sok pénzbe kerül, de az csak az egyik oldala. A másik az az, hogy nagyon sok vizet is fog igényelni, hogy fönn tudjuk tartani a működését. Itt még megépítettem az összekötő víz és szennyvíz vezetéket, ugyanis a játék úgy van beállítva, hogy mindenhová elviszi az út a vizet és a szennyvizet, kivéve a hidak alatt, ott valami miatt nem építi meg. Nem is tudom egyébként, hogy miért, tehát értelme nagyon nincsen, hogy a hidak alá nem építi be a szennyvíz vezetéket, de minden esetre erről neked kell gondoskodni. A másik dolog, amiről neked kell gondoskodni, pedig hogy az autópályák alatt sem fogja ezeket neked automatikusan megépíteni. Most viszont hirtelen helyreállt a költségvetésünk, viszont mivel volt arról szó, hogy szükség van még vízre, ezért akkor terjeszkedjünk és nézzük meg, hogy hol van mélységi vízbázis.
jó messzire van a várostól, de ez egyáltalán nem baj, mert legalább így nem fogjuk elszennyezni a vízbázisnál található területet. Az Unlock-All-módot egyébként is azt gondolom, hogy érdemes kipróbálni, akár csak érdekesség kedvéért is, hogyha részletes Unlock-All-mód építkezést szeretnétek, akkor a King's Cross sorozatomban ezt megtaláljátok. Ott kezdettől fogva minden épület elérhető. Most megépítem a mélységi vízpumpát, és akkor innentől kezdve elvileg már rendben vagyunk, már elindult az áramnak az exportja is, amely adni fog majd egy kicsit többletet a költségvetéshez. Hogyha pedig elindítom végre a játékot, akkor már ez a víz probléma is meg fog oldódni. Az Unlock-All módnak a hátránya. A legfontosabb hátránya az, hogy minden igény egyszerre fog jelentkezni. Tehát mivel nincsenek szintek, ezért minden púja-baja a lakosságnak egyszerre fog jelentkezni, tehát egyszerre kell neked kórházat építeni, iskolát, temetőt, rendőrséget, tűzoltóságot és így tovább. Most azt próbálom, hogy itt közel a Dunának az egyik ágához egyfajta centrumot alakítok ki, ahova majd a különböző középületek mehetnek. Így kezdünk erről gondolkodni, aztán majd a későbbiekben lehet ezt finomítani. Amikor a part mentén húzom az utat, erre fölhívnám a szíves figyelmet, bár akik már láttak itt a csatornán 1-2 City Skylines tartalmat, azok pontosan tudják, hogy miről van szó. Tehát amikor part mentén építkezünk, akkor a parttal párhuzamosan, illetve a part vonalának megfelelően építsük meg az utakat, mert úgy fog jól kinézni majd a Skylines, vagyis a városkép, és hát végül ez is a lényege. Na ez az, amiről beszéltem, hogyha kelet-európai épületekkel építkezel, akkor készülj föl arra, hogy még hogyha medium rezidentáról van szó, vagy akár panelházakról, akkor sem fog nagyon magas épület, vagy talán inkább ez a szélessége az épületnek, tehát nem fognak nagyon széles épületek létrejönni, maximum ez a 3-as, esetleg 4-es szélesség. Van 1-2 6x6-os is a játékban, de az inkább a ritka kivételt fogja jelenteni. Elnevezem az utcákat, meg a közöket, próbálok változatos lenni, viszont hogyha megnézzük, akkor a medium rezidentálok nagyon szépen be tudnak épülni itt a Lauder sugárút mentén, úgyhogy ezzel érdemes lehet kísérletezni, hogy hogyan lehet minél szebben beépíteni a zónákat, valamint én nagyon szeretem ezeket a kis mini parkokat is, ráadásul ezek nem is egyformák, tehát különböző változatban jöttek ki, mint ahogy itt is lehet látni. Még itt ezt lehatárolom, valamint gondoskodok itt a naperőmű melletti elnevezésről is. Ez lesz itt a Napfény utca, stílszerűen. És akkor most azt kéne végig gondolni, hogy hogyan helyezzük el a többi középületet, mert mint ahogyan mondtam, egyszerre mindenre mutatkozott igény. Ebben is nagyon változatos a kelet-európai csomag, tehát többfajta klinika, kórház áll rendelkezésre, illetve egy brutál nagy épület, ahova kb. Csak meghalni megy az ember. Itt szerintem én ezt most nem építettem meg, ezt a brutál nagy unique buildinget, de egy régebbi City Skylines részemben megtaláljátok, Soviet Skylines névvel futott, azt is belinkelem, amikor Center Hillben építkeztem.
Az első ötletem az volt, hogy akkor hozzunk létre ide egy kereskedelmi negyedet, majd utána jött a felismerés, hogy mivel park úgy sincsen, ezért akkor inkább a parkkal próbálkoznék, ami szerintem ehhez a kelet-európai, visszafogott, de mégis színes, változatos színvilághoz illik, az a Hedge Park egyértelműen. A Chirpy Park az szerintem nagyon speciális, ahova le lehet rakni, az leginkább kínai, illetve japán városhoz tudom elképzelni, illetve esetleg még az amerikai stílus lehet ezzel gazdagítani, itt inkább ez a Hedge Park, tehát ez a sövény kerítéses, sövényparkos megoldás szerintem ami jó. Itt látható a klinika, ez is abszolút lehozza ezt a keleti szláv szovjet életérzést, és most már majd a temetőre is kell gondolni. Itt nem ragaszkodnék a hagyományos temetőhöz, hanem nyugodtan mehet majd a UK templom és temető kombója. Ez is egyébként egy nagyon jó kérdés, hogy miért nincsenek templomok a játékban. Engem ez mindig foglalkoztatott, hogy hát ugye nagyon sok épület van, de templomok éppen nincsenek, sem a City Skylines 1-ben, sem a City Skylines 2-ben, csak elvétve találhatóak ilyen épületek, mondjuk egy-egy katedrális, a City Skylines 1-ben, vagy a Notre Dame, a City Skylines 2-ben, de amúgy templomok nincsenek, pedig még 2025-ben is azt gondolom, hogy ez egy fontos szolgáltatás lenne a városlakók részére, hiszen nagyon sokan vannak, akik valamilyen vallásban, illetve felekezetben hisznek, és a City Skylines kis testvérének, riválisának kikiáltott High-Rise Cityben is megtalálhatóak a templomok. És ahogyan gondolkoztam, arra jutottam, valószínűleg, hogy azért nincsenek, mert az lenne a probléma akkor, hogy végül is milyen felekezetet jelenítsenek meg a játékban. Az 5 nagy világvallást, ugye kereszténység, iszlám, buddhizmus, judaizmus, hinduizmus, vagy más vallásokat is. Ha más vallásokat is, akkor mely vallások lesznek azok, amik úgymond megsértődnek arra, hogy nincsenek megjelenítve. Nyilván nem lehet az, hogy csak egyfajta templomot, mondjuk egy katolikus templomot jelenítünk meg, ugye kereszténységnek is több különböző ága, felekezete van, tehát valószínűleg, hogy azért, mert a készítők nem akartak ebből konfliktus, azért van az, hogy templomok nincsenek a játékban, pedig kár, hiszen akár a vallással kapcsolatos szolgáltatások, a templom, illetve a katedrális is lehetne egy olyan jellemző, amely mondjuk növeli a telkeknek az értékét. De hát ebben a nagyon polkorrekt világban ez úgy tűnik, hogy már nem fér bele, hogy mondjuk csak bizonyos vallásokat jelenítsünk meg, úgyhogy ennek megfelelően a templomok sajnos kimaradtak a játékból, itt is csak letölthető formában elérhetőek. Közben sikerült a gyárnegyedet is fölfejleszteni, és akkor jöhet a már említett brit, párizsi stílusú templom és temető, ami majd kétszer bővíthető is. Ezt ide lerakjuk. Közben már elkezdtem a mixed rezidentálokat is építeni. Ezeket azért szeretem, mert ezek viszont a többiektől eltérően nagy épületek is, és nagyon szépen be tudnak épülni, nagyon szépen tudnak illeszkedni a környezethez, illetve tovább tolnám a medium rezidentálokat. Látható, hogy ezeket így lehet csak megépíteni, úgyhogy itt most egy kis újratervezés szükséges, de így viszont már egészen tűrhető lesz. Igen, hogyha valami nem épül be,
megfelelően elsőre akkor rombold le és gondold újra és építsd újra. Itt vannak a parkolók, ami nekem nagy problémám ezekkel a parkolókkal, hogy nem jelölik előre, hogy mekkora méretben vannak ezek, pedig hogyha ott lenne mellette akár, hogy ez 4x4-es, 2x3-as, és így tovább, akkor nem lenne ebből probléma. És a parkolókkal kapcsolatosan azt mondom, hogy jó lenne, hogyha legalább valami megjelenne, hogy éppen milyen méretre számíthatok, ami meg egy még jobb fejlesztés lenne, hogyha tényleg úgy zónánként lehetne kijelölni a parkolót, vagy esetleg fölé viszem a kurzort mondjuk az adott területnek, mondjuk egy 2x3-asnak, és akkor már föl is villanna, hogyha éppen a parkoló menüpont vagy fül van kinyitva, hogy melyek a 2x3-as parkolók, ha egyáltalán vannak olyanok. Minden esetre mondjuk a készítők ezt azért csinálták, hogy nem zónázva lehet ezeket lerakni, mert akkor a későbbiekben, hogyha még egy-két típusú parkoló, mondjuk megjelenik egy 4x5-ös vagy egy 6x7-es, akkor azt majd újonnan lehet eladni. Így viszont marad a szenvedés, mire az ember kiválasztja a megfelelő parkolót. Az elején még nem építenék parkolóházakat, mert annak igen nagy a fenntartási költsége, az majd a későbbiekben jöhet. Rendszeresen el szoktam egyébként ezt felejteni, a parkolókat, de ezt már mondtam, lehet, hogy éppen ti is így vagytok vele. Egyébként akkor itt jön a komment szekció, írjátok meg nekem, légy szíves kommentbe, hogy melyik az a funkció, épület, vagy akár szolgáltatás, amit rendszeresen elfelejtetek megépíteni a City Skylines 2-be. Nekem a CS2-be ez a parkoló, a CS1-be pedig rendszeresen elfelejtettem tűzoltó állomást építeni, úgyhogy várom ezzel kapcsolatosan is a kommenteket. Próbáljunk meg itt is valamennyire szellősen, változatosan építkezni. Ide most már jöhetnek az irodák is, hiszen abból fogunk majd megélni. Nagyon szépen be is épültek. Alapvetően azt mondhatom, hogy a kelet-európai csomagnál az a lényeg, hogy inkább ilyen egybe építsd őket. Az a fajta heterogén építkezés, amit mondjuk Flora városában mutattam, az annyira a kelet-európai csomagnál szerintem nem működik, úgyhogy érdemes ezeket egybe lerakni, már csak azért is, mert akkor ilyen szép mintákat lehet létrehozni. Ez például most nagyon szépen beépült, köszönjük a játék fejlettebb algoritmusának, itt a felső köz és az alsó köz részen is. Nézzük, mi az, ami még hiányzik a közszolgáltatások közül, az internet. Na most itt ezzel nekem az a problémám, hogy ez alapvetően hegyen néznek ki jól, meg általában szerintem inkább az adótornyokat hegyre építik, mondjuk pont Lakihegy az kivétel lehet, ami ott van Sziget-Szent Miklós fölött, a Lakihegyi adótorony, amely ilyen értelemben a maga 314 méteres magasságával Magyarország legmagasabb építményének számít, de alapvetően az jó lenne, hogyha tudnánk hegyre építeni. Most ide tudom lerakni ezt az épületet, nyilván mivel valami zajhatással ez rendelkezik, ez egy picikét távolabb a többitől. Nézzük tovább, jöjjenek ezek a low rent housingok, 1-2 legalábbis, ezek már nagyméretű épületeknek számítanak,
és amit én itt most leraktam, az egy 6x4-es épület volt, szóval itt már érdemes némi távolságot tartani. Általában a 4x4-es méret fölött már az a tapasztalatom, hogy érdemes távolságot tartani a két épület között, ha csak nem rendelkezel Plop the Growable móddal. Na most kisdobos becsület szavamra én letöltöttem a Plop the Growable módot, de akkor meg a felvételben kezdett el problémákat okozni, állandóan kilogolt a játék, úgyhogy az lenne jó, hogyha Plop the Growable-t meg a Find It módot is betennék a készítők rendesen az alapjátékba. Én azt gondolom, hogy ez egy Cities Skylines 2-nél már alapelvárás lenne. Az más kérdés, hogy van még egy-két alapelvárásunk, ami még mindig nem teljesül, de remélhetőleg most, hogy már augusztus 4-én visszajöttek a rendes nyári szabadságról, most már majd számíthatunk újabb frissítésre a játékkal kapcsolatosan, nem is beszélve a bejelentésekre, és remélhetőleg, hogy most már nem a halasztásokról fog szólni ez a történet. Próbáljuk meg menteni a menthetőt, már ami a költségvetést illeti. Egy-két szolgáltatásnak a támogatását csökkenteni fogom, egészen egyszerűen azért, mert ugyan még 30 millió pénzzel rendelkezünk, ami nagyon sokáig elég, de azért én azt gondolom, hogy nem szabad hagyni, hogy elszálljon a költségvetés, mert hát nincs az a sok pénz, ami ne tudna elfogyni. Egyébként a Cities Skylines 1-es városaimban ezzel rendszeresen küzdök, itt a 100 000-es, 150 000-es városokról beszélek. Most már a csatorna egyéves évfordulóján mutatott West Balcony városa is több mint 150 000, vagy közel 150 000 lakossal rendelkezik, és hát rendszeresen brutális veszteségeket produkálok. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a Cities Skylines 1-es nagyobb városaimban a költségvetés egyenlege rendszeresen -60, -100 000, és így tovább, de ezt ugye ott kompenzálni lehet azzal, hogyha az ember megforgatja a tőzsdén a pénzt. Egyébként lehet, hogy az is hat hosszú távon a költségvetésre, ebben nem vagyok biztos. A Cities Skylines 2-ben ellenben ez a költségvetési dolog, ez sokkal kiegyensúlyozottabb. Igaz, hogy kell játszani vele legalább egy 1,5-2 órát, mire kiegyensúlyozódik a költségvetés, de utána viszont egészen szép nyereségeket lehet realizálni. Például a Center Hill városomban 400 millió pénzzel rendelkezek. Nem ez volt a legnagyobb, hiszen Port Shadow városában sikerült elérni az abszolút rekordot, ami a 2 milliárd pénz volt. 2 milliárd pénzen túlmenően pedig nem is hajlandó a mutató sehova se mozdulni. Lehet, hogy a készítők valami ötletet kaptak Magyarországról, hiszen pontosan ennyi pénz kell Magyarországon ahhoz 2 milliárd forint alaptőke, hogy részvénytársaság formájában bankot alapíthass. Nézzünk még ide irodákat, és közben nézem itt is a költségvetést, -7300, nem jó, de nem is tragikus, majd lesz ez jobb is, különösen akkor, hogyha majd a későbbiekben be fogom építeni a speciális ipari üzemeket is, az mindig segíteni szokott. Itt ugye a farmra, a szénbányára, a kőbányára, illetve az olajmezőkre gondolok. Ezek szoktak segíteni abban, hogy a költségvetést jobban egyensúlyba tudjuk hozni.
Nézzünk akkor pár érdekes statisztikát, illetve hogy hol tart most a játék. Ami a Cities Skylines 2-t illeti, még mindig a vegyes értékelés tudhatja magáénak ez a game, viszont ami jó hír, hogy a legutóbbi értékelések azok némiképpen följebb mentek, mint voltak. Jelen pillanatban úgy állunk a Steam alapján, hogy az összes értékelése a Cities Skylines 2-nek vegyes, 52.944 értékelésből 53% pozitív, míg a legutóbbi értékeléseknél 747 értékelést adtak az utóbbi 30 napban a felhasználók, itt pedig már 57% pozitív. Na most, hogyha a legutóbbi értékelés az magasabb, ez már majdnem a szignifikánsan magasabb kategória, tehát az 5%-tól lenne szignifikáns, de jó közelítéssel ez már szignifikánsnak minősül, tehát hogyha a legutóbbi értékelés az magasabb, mint a minden, az összes értékelés, akkor ez azt fogja jelenteni, hogy fejlődő, javuló tendenciát mutat a játék, amely mindenképpen örömteli. És akkor nézzünk egy-két összehasonlítást, még azzal kapcsolatosan, hogy hányan játszanak a játékkal. Tehát a Cities Skylines 1 és a Cities Skylines 2 tekintetében is megnéztem 3 darab mutatószámot. Ezek a 24 órás csúcsot jelentik, hogy aktuálisan mennyien játszanak a játékkal abban az időpillanatban, amikor készítem nektek videót. Ez 2025. augusztus 8-a 10 óra 23 perc, péntek, hogy teljesen pontosak legyünk, illetve a Steam chart az tartalmazza azt is, hogy mennyien játszanak összesen, vagy mennyien játszottak a legtöbben a játékkal. Na nézzük ezeket a számokat, tehát a 24 órás tekintetben, a 24 órás átlag tekintetben a Cities Skylines 1 11.881, a Cities Skylines 2 pedig 8.337 felhasználót jelent. Az aktuális időpillanatot tekintve a Cities Skylines 1 8227 játékost és 5209 játékost jelent a Cities Skylines 2. Itt azt gondolom, hogy némiképpen azért lehet alacsonyabb mind a kettő szám, mint az átlag, mert hogy most, amikor készítem a videót, akkor Amerikában éjszaka van, tehát valószínűleg az amerikai felhasználók, akik azért egy nagyon nagy részét teszik ki a Cities Skylines piacának, meg általában a paradoxos játékok piacának is, az most valószínűleg alszanak, de azért ez is jól szemlélteti szerintem a kettő játék közötti különbséget. Ami viszont igazán érdekes, az, hogy hogyan alakult minden idők legnagyobb játékos tábora, mikor játszottak a legtöbben. A 92%-os összesített értékelésű Cities Skylines 1-jel 60.386-an játszottak a legtöbben, tehát ekkor érte el a csúcsát a nézettségnek, mondjuk így, míg a Cities Skylines 2 tekintetében, amely jelen pillanatban 52,4%-os értékeléssel rendelkezik, 104.697-en játszottak a legtöbben, tehát ez is mutatja, hogy mennyivel nagyobb az érdeklődés a Cities Skylines 2, mint a Cities Skylines 1 iránt. Az érdeklődés az még mindig nagyobb, de a játékos tábor az valamivel kisebb, viszont ez a 3000 különbség, ez nem azt jelenti, hogy mondjuk fele vagy harmada játszik a játékkal, mármint a Cities Skylines 2-vel, tehát én azt gondolom, hogy van ebben a játékban fejlődési potenciál, csak ki kell várnunk, és ez kb. Olyan lassan fog eljönni, mint ahogyan a Luca széke elkészül, de tudjuk, hogy a Paradox hosszú távon tervezi ezt a projektet, tehát 2030 előtt én nem is számítanék új Cities Skylines részre, aztán lehet, hogy a CS3 meg majd egyből nagyot fog szólni, de ez majd nyilván még nagyon messzi, meg nagyon távoli. Most
itt a statisztika után, amit egyébként ti is elő tudtok hozni, csak annyit írjatok be a keresőbe, hogy City Skylines, Number Players, és akkor elő fogja hozni ezt a Steam chartot, meg lehet nézegetni, nagyon beszédes például mondjuk, hogy a Civilization tekintetében, amelyről szintén láthattok gameplayt, illetve láthattatok gameplayt, most a tegnapi nap megjelent egy 1 óra 49 perces hosszú Civilization 7 stream, ahol az ókort játszom le, tehát a Civilization 7-tel mondjuk mennyien kevesebben játszanak, meg mennyivel rosszabb az értékelése, mint a Civ 6-nak, úgyhogy az ott egy egyértelmű bukás, azt már nagyon nehéz lesz onnét visszahozni, de a CS2-ben azt gondolom, hogy még van potenciál, csak ezt majd ki kell várni. Nézzük akkor a kedvenc részemet, a kelet-európai csomagból, ez pedig nem más, mint a vasútállomások. Már csak azért is, mert nem is egy, hanem rögtön 2 vasútállomást is kaptunk ezzel a csomaggal. Van egy központi vasútállomás, illetve van egy olyan vasútállomás, amely Moszkvának az egyik vasútállomására hasonlít. Ez az, mindjárt meg is fogom mutatni, amelyet nagyon gyakran szoktam építeni. Gondolkoztam rajta, hogy hova kerüljön a központi pályaudvar. Nagyon nagy előnye ennek a központi pályaudvarnak, hogy egyrészt többször is megépíthető, másrésztről pedig nem foglal olyan brutálisan nagy helyet, mint mondjuk akár a német típusú vasútállomás, vagy akár a Modern Architectnek a vasútállomásai. Azokat mindig szoktuk szeretni, azokat az épületeket, amelyek nem foglalnak nagy helyet, vagy ahogyan a mondás tartja, sok jó épület kis helyen is elfér. Nézzük akkor a vasútállomást, tehát ide megépítem a központi pályaudvart. Ezzel természetesen a költségvetés nehéz helyzetbe kerül, de ezzel inkább most ne foglalkozzunk egyelőre, hanem kössük be a vágányokat, és akkor, hogyha megyünk tovább, akkor szeretném, hogyha majd ez a vasút a szerves része lenne a városi közlekedésnek, megépítem a másik vasútállomást is, méghozzá ide. Egy picikét lehetett volna távolabb is építeni a lakóövezettől, de nem baj, most már így is jó lesz. A panelházak annyira nem örülnek neki, de hát őket amúgy sem az jellemzi, hogy kiugranának a bőrükből, hogy ilyen házakban lakhatnak, és akkor ez az az épület, amely szerintem nagyon-nagyon jól használható lényegében bármilyen városban. Ez a vasútállomás nem is foglal nagy helyet, megfelelően rusztikus, ugyanakkor megfelelően semlegesen néz ki ahhoz, hogy akár ázsiai, akár európai, akár amerikai stílushoz lehessen kapcsolni, úgyhogy szerintem ez az egyik legjobb középület, ami kitaláltak a Region Pack-es tartalmak között. Ez a pici vasútállomás, mondom, nagyon gyakran szoktam használni. Majd a későbbiekben ezt be is kapcsoljuk. Most azt nézem, hogy hol van vasúti kapcsolat, és akkor mindjárt létre is hozzuk a vonalat, illetve mehetnek a szokásos átnevezések. Nemrégiben voltam Hévízen, csodálatos, mindenkinek tudom ajánlani, tényleg tipikus nyugger hely, nem kell félned attól, hogy belefulladsz a 38 méteres hévízi tóba, egyrésztről mert vannak 2 méteres részei is, másrésztről pedig van ez a úszóguminak nevezett vízikígyó így nevezik pontosan, és akkor ezzel pedig az ember könnyedén fönn tud maradni, úgyhogy még igazából úszni sem kell, és hát a hévízi tó az minden évszakban meleg, úgyhogy tényleg érdemes oda elmenni. Ezt azért is mondom, mert mióta az orosz turisták megfogyatkoztak, bizony azért Hévíz is elkezdett hanyatlani, kár lenne érte, hogyha a turizmus hiánya miatt még több
üzletet, illetve még több éttermet bezárnának, mert bizony már így is van, amit be kellett csukni a kereslet hiánya miatt. Építsünk akkor buszt, illetve nyissuk meg a vasútállomást. Na, itt elkövettem egy hibát. Az az egyik dolog, hogy rosszul volt a térképen megépítve a vasút, úgyhogy szórakoztam vele egy 10 percet, mire rájöttem, hogy hol van a hiány, így most már meg tudom építeni a vasútvonalat, de a másik probléma, amit majd csak később fog jelezni a játék, hogy bizony elfelejtettem kocsiszínt építeni a vonatoknak. Most még jelöljük ki először a busznak az útvonalát. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk a város szerkezet szempontjából, hogy itt egy busszal lényegében minden fontosabb csomópontot tudunk érinteni. Tehát nem kell nagyobb hálózatot építeni ahhoz, hogy mindegyik fontosabb részét a városnak feltárjuk. Így gyakorlatilag a vasútállomástól a gyárnegyedig egyetlen egy busszal le lehet tudni a térség közlekedését, legalábbis egyelőre. Későbbiekben majd ez változhat. Annak ellenére megengedte kijelölni a buszútvonalat, meg megépíteni az összes buszmegállót, hogy én nem építettem a buszoknak dipót. Ugyanez lesz a helyzet majd a vonat esetében is. Ez nem feltétlenül jó, ez egy kicsit a unlockable-módnak a hanyagságát jelenti, tehát nem szabadna megengedni, hogy bármilyen busszal kapcsolatos épületet lehessen építeni, amíg a buszgarázs le nem raktad. Ugyanez érvényes a villamosra, illetve a vasútra is. Ezt csak azért mondom el, hogyha te is unlockable módban játszol, akkor erre figyelj, mert különben csak a későbbiekben fog kiderülni, hogy annak ellenére meg fogja engedni a játék, hogy mindent építsél, mindent is, hogy nem teljesítetted az előzetes feltételeket. Szintén értékes része a csomagnak az úgynevezett signature buildingek, amelyekből most mind a 3-at meg fogom építeni. Itt már szemben a brit csomaggal mindegyik épületnek van valamilyen előfeltétele, de hát unlockable módban ez nem számít. Van nekünk egy olimpiai Gdańsk hotelünk, van nekünk egy ilyen hagyományos irodaépületünk, az Olympia Hotelt itt mutatom, egyszerű, de nagyszerű kategória. A büszke szocializmus, vagy ahogyan az idősebbek mondják, az átkos korszak, az nagyszerűen visszajön ebből az épületből. Itt egy mixed residential signature buildingről van szó, megfelelően megágyazunk neki, megépítjük a környezetét, de nem kell ezt túl gondolni, pár fa az elég lesz. Most, hogy így elkezdett ősz lenni, már majd ideje lesz indexképet is készítenem, de előtte építsük meg ezt a körszállót, amely egyébként valóban hasonlóan néz ki, mint a budapesti körszálló, de ez az épület szintén Lengyelországban található.
Még egy kicsit építkezek, és akkor nézzük a csomagnak az összesített értékelését, mit tud kínálni számunkra ez a kelet-európai csomag. 5-ös skálán fogom mindegyik jellemzőt értékelni, és a végén átlagot fogunk vonni. 6 darab jellemzőt veszek figyelembe, ugyanúgy, ahogyan az előbbieknél, de a nyárvégi tartalomnál majd ezeket egymással is fogjuk rangsorolni, és akkor már 10-es skálában fogok gondolkodni. Ezt mindig fontosnak tartom elmondani, mert hogy most már tényleg közeledik a nyár vége, és augusztus utolsó hetében ezt a sorozatot már majd leszeretném zárni. Na de akkor nézzük most a kelet-európai csomagnak az értékelését. Tehát az első a változatosság. A változatosságnál egyértelműen jó osztályzatot tudtam adni, mert hogy nagyon sokfajta rezidentál van benne, van commercial is, az egyetlen hiányérzetem talán csak az irodák, úgyhogy ez 4,0-át kapott az 5-ből. A következő az integrálhatóság, vagyis milyen más stílusokkal haverítható, rokonítható össze a kelet-európai stílus. Azt mondom, hogy egyébként elég sok mindennel, bár nyilván önmagában néz ki a legjobban, de kapcsolható a német stílussal, a francia stílussal, akár a japán stílussal is, úgyhogy ebben a tekintetben is azt kell, hogy mondjam, hogy jó osztályzatot tudok adni, amely így szintén 4,0-ás értéket jelent. A következő szempont a jártasság, vagyis hogy mennyire kell profi városépítőnek lenned ahhoz, hogy be tud építeni ezeket az épületeket. Alapvetően csak arra kell figyelni szerintem, hogy ezek többsége kis helyen fog elférni, kis alapterületű, illetve hogy a zónákat minél jobban beépíts, ezen kívül más nem tudok mondani, amely nagyobb jártasságot igényelne, úgyhogy a közepes plusz, vagyis 3,5-öt adtam. A következő szerintem a legerősebb része a csomagnak, mondjuk ez erősen szubjektív, és nyilván magyar ember lévén én ehhez kötődöm a legjobban a kelet-európai csomaghoz, itt az esztétikumra jó plusz, vagyis 4,5-öt tudtam adni, de azt gondolom, hogy a különböző színpompás épületek miatt és a változatos formák miatt ez indokolt is. A következő a csomagnak a leggyengébb pontja az idő és térbeli sokféleség. Itt mivel elsősorban úgy látom, hogy a késő 19. század és a 20. századból merítettek, ott is igazából csak a 20. század közepéig, ezért egy közepes osztályzatot 3,0-át tudok adni, tehát gyakorlatilag a késő cári Oroszországtól mondjuk bezárólag az 1950-es évekig jelennek meg a csomagnak az épületei, a modern épületek már kimaradnak, úgyhogy itt 3,0-át tudtam adni, és a következő, vagyis az utolsó szempont, ami szintén egy nagyon erős pontja ennek a csomagnak az egyediség, itt a nem zónázott épületekre, vagyis a középületekre gondolok, itt jó plusz, vagyis 4,5-ös pontszámot tudtam adni, hogyha mindezeket összeadjuk, akkor a maximálisan elérhető 30 pontból 23 és felett sikerült elérni a kelet-európai csomagnak, tehát ez így 3,9-es értékelésnek felel meg kerekítve. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek, figyeljétek az Andrew City Life-ot, hiszen a héten még több tartalom vár rátok, valamint most már így a nyár vége felé jönnek a hosszabb streamek is. Érdemes lehet majd azokba is belenézni, hogyha időtök engedi. Mindenkinek kellemes hetet, jó játékot, vagy éppen jó nyaralást kívánok. Sziasztok!